Sziasztok! Ebben a videóban Scary Shawarma-ezni fogunk, és akkor én el is kezdem. És azért játszom most egyedül, mert nem jöttetek. Pedig kellett volna jöjjetek, de hát nem jöttetek, úgyhogy egyedül leszek, de azért is jöhettek aztán, de nem most, mert hogy most, ha invitáltak is, akkor sem fogok jönni, mert hogy videózok. Most egyedül, hát valamikor egyedül is kell vidni. Hát jó, legtöbbször inkább egyedül szoktam videókat csinálni, nem? Mert nem mindegy. Aztán én nem kérek jump, oké? A grill be van kapcsolva, az ablak kinyitva, kamera rendben. Ezeket miért soroltam fel? Two shawarma, please. One for my buddy. Got it. Na jó, mindegy. Köszi a pénzt, megnézlek, hogy anomália vagy amúgy leginkább az elsők nem szoktak anomáliák lenni, az ritka, ha a legelső anomália, de szerintem soha nem volt. Hát meg először leszedem a husit, hogy kapja meg azért a husiját, és ne csak úgy legyen, hogy nincsen benne semmilyen husi, pedig a shawarmán úgy szokott készülni, de nem. Most nincs benne husi, de az nem jó, mert hogy kéne husi is legyen benne. És aztán ugye tudjátok, de ezt most azoknak mondom, akik nem játszottak ezzel a játékkal, hogy itt kell megnézni, hogy ez esetleg normális-e, és ha esetleg itten van egy nő, és ha bekapcsoljátok ezt a esti módot, akkor itten elkezd táncolni, és akkor rá kell csukni az ablakot. Hát most nem csukom rá szegényre, mert ez nem anomália. És ha ott megjelenik valami szörny, az a mi hibánk, mert elrontottunk valamit. És ha jönne egy fehér kocsi, vagy már azt sem tudom, fekete, igen, fekete kocsi, akkor nem szabad ránézni, ki kell menni az épületből, és csak a rácsos kertet nézhetjük. Te nem el akartál menni? És itt meg fog aztán jelenni egy szörny, vagy nem tudom. Mintha tudtam volna a nevét, de most nem tudom. Úgy tudom, hogy még eddig sem tudtam. One shawarma. Na. Come on, make it fast. Oké, gyors leszek, na. Csak lesiesztes. Csak megnézlek, hogy jól vagy-e, jó. Where do you wash your hands and go to the bathroom? Ne szólalj meg te, mert nem vagy. Későn a munkahelyedről, ugye? Persze itt mindenki késik, ugye? Még a Mikulás is késik, mert el kell vigni az ajándékokat a gyerekeknek, ugye? De őt nem szoktam én kívánni, hogy ránézek, és úgy néz ki, mint Mi volt ez?
Hallottam? Most hallottam valamit, vagy képzelődöm? Jó, mindegy. One should warm up, please, and make it quick. Tégedet meg kiengedett I'm ide. already late Bro. for work. Long shift. Yeah, boss kept me Oké, overtime. akkor. At least I'll Jó, itt jó. Itt is jó. soda. Got it. The soda is 50. Total 200. Add már ide azt a szódát, vagy nem, brepsit. Add ide a brepsit. Mert az brepsi, nem pepsi. Ottan lehet látni, hogy azt írja, hogy brepsi. Brepsi, ottan lehet látni. Na mindegy, nem mondtam el az időt. De azért ebben a 15 percben biztos, hogy fogok hibázni. Na jó, valamikor van olyan is biztos valakivel, hogy ezzel se hibázik, de... ez komoly. Most mit rontottam el? Egy normális ember volt, tesó. Normális volt. Na. Ez a karatemester? Azt hittem, hogy ez a karatemester. Vagy te? When should warm up? Training is Karatemester. nothing without food. All right, that will be 150. Ne, kérlek, ne legyen jumpscare. Oké, ez normális ember. Nem látok rajta semmi problémát. Ezen nagyon sokat látok. Kértél szódát? Adok paprikát is, ha kell csipős. Hogy a csipjen. Amúgy nem settél soha, ismerlek tégedet. Most jöttem rá. Te vagy az a híres videós, ugye? Milyen híres videósról beszélek, nem mindegy. Here you go. Magamról beszélek, vagy mi? Én is híres vagyok, bro. With this shawarma, I reach true strength. Kimegy a kumba. Jöjjön már valaki. Valaki. Várom a vendégeket. Na gyere. Ugye van arcod? Nagyképű. Hey, one shawarma, please. Cigány. Sure, that will be 150. Komolyan ez egy cigány. Cigány. Mert én azt mondtam azért. Megbolondulok, hogy ha ez is anomália. És azokat a finomságokat miért nem lehet belé tenni? Azok is finomak. Nem csak a shawarmán. Én nézek egy kis tévét, oké? Okay? Addig várjál a tévét, oké? Okay? Here you go. Na, a tévét akarok nézni. Végre. Have a good one. Hello and welcome to Mr. Fungus's Game of the Day. Sorry, Ez megbolondult. We are going to be playing Fúj! of the Stranger. Ennek komolyan nincs esze. Undorító. Jó, letakarítom, jó? Vaj, undorító. Ez a játék is mindjárt. De miért kellett ezt? Ez biztos, hogy mi? Hogy nem anomália volt. Mi az, hogy nem anomália? Hát leszart a
konkrétan az ablakot. Bro. Before. Yes, before. Anomália. Ja, és ha női hangja van You forgot to finish my order. a férfinak, vagy a nőnek férfi hangja van, akkor az anomália, jó? Mert hogy az nem jó, mert ugye a férfi nem szoktak női hangot beszélni, azért na. One shawarma, please. Yeah, and Eszem megáll. everything feels slow today. Like my loading. Hey, wait. Don't do that. I can't think like this. Én nem fogadlak el téged. Túl nagy a nyakad. Elmentél? Jó, köszönöm. És nem is volt anomália. Vagyis az volt. Persze. 16. Ez komoly. Akkor 4 perc. Hey, one shawarma. 4 percetek van még. Hogy nézzétek. Honestly, it's kinda scary out here at night. But, well, your shawarma Nézzek már rá. risk. Got it. That'll be 150. Nek jól látom, szakálla van. Alright, I'll wait. Ha könyvet akarsz adni, biztos, hogy nem fogadom el. Átejtettél a múltkor is, vagy nem te voltál, egy úri ember volt az. Mindegy. Hát, ugye játszottatok ti is ezzel a játékkal. Hát valakiket tudok, hogy játszottak vele, mert hogy játszottam én is velük. De mindenkit nem tudok. Azért persze. Your shawarma is still hot. Thanks. Now the shadows don't look that bad. Hogy még ez nem fogjuk elé. Miért változik? Na, mindegy. Two shawarma, no grill. Got it. 300. Szerintem ez normális lesz, kérlek. Nem normális. Ezen megáll olyan nem normális. 16. Two shawarma I was about to order, and you slammed the window. Unbelievable. Akkor már kinyitom beszélt. Magyarul. Másképp nem nyitom már ki. De folyton One változik. shawarma. Haven't eaten since Nem lunch. kapsz. Alright, that will be Nem 150. érdemled meg. Nem érdemled meg. Bro. Eszem megáll. Seriously, you just closed it in my face. Igen. I've been starving all day. Megkapok kiadók. Én még azt sem tudom, hogy volt egy jumpscare már. Ugye nem volt. Mindegy, ne. Bár azt sem tudom megcsinálni, hogy végig. One shawarma, please. Ez tuti nem normális. Sorry, I hope I'm not taking too much of your time. You can take your time, really. Na, Sure, that will be 100. úgy tudom, hogy ez állítettet. Nem. Köszi a pénzt, de nem szolgállak ki. Oh. Sorry, I didn't mean to bother you. I'll go. Mi? No nem mond. Mindegy, sziasztok!